Szép jó estét kívánok! Önök a Tea 349-kor című műsor következő adását látják. A ma esti műsorhoz is igen jó szórakozást kívánok, és szép jó estét! Jó estét kívánok, kedves nézőim! Ma esti vendégem egy olyan előadó művész, akit már többször láthattak a tévé kamerái előtt, szinte állandó vendégünk, San Martin. Fogadják szeretettel. Szervusz, hogy vagy? Szervusz, én sok szeretettel köszöntök mindenkit. Köszönöm szépen a meghívást, köszönöm szépen, jól érzem magam. Ez nem semmi azért ma valakinek a szájából hallani, hogy jól érzem magam, komfortérzésem van. Ez mit takar? Megpróbálom azt az állandóan hangsúlyozott medvebánatot, ami talán magyarázatra szorul nagyon sokszor, ezt elfeledtetni a muzsikámmal, először is az érzelmeimmel saját magamnak, aztán pedig a körülöttem levő embereknek. De mi ez a medvebánat? Ez ami magyarázatra szorul, igaz? Tulajdonképpen én szeretném inkább jelképezni ezzel a medvével azt az emberekbe szoruló, esetleg bánatot, szomorúságot előzni, ugyanis hogyha egy medve bánatos számomra, az azt jelenti, hogy annál jobban már nem is lehet az más legalábbis. Ezt talán lehet állatra, különböző tárgyakra vonatkoztatni, de ha egy medve mondjuk úgy Cuzánmen úgy kinézetre és mozgásra, viselkedésre nézve, egy barna medvére van szó, nekem az egy szomorúságot tükröz. Ezt azért választottam még plusz jelképként, mert a Mici Mackó is a kedvenceim közé tartozik, és talán neki az okoskodásai és a viselkedései pluszt adhatnak a közönségnek. Tehát egy ilyen medvebánatűző az én kis elképzelésem, a dalaim, legalábbis koncerten ezt próbálom sugallni. Pedig bennem a Mackó, a Maci az olyan kis bohókás, kedves, vidám állatnak tűnik. Legalábbis a Bocs, tudod, olyan kedvesen mozgó, olyan vidám állatka. De hát ezek szerint nem vagyunk egyformák, másképp vonatkoztatunk el. Hát tulajdonképpen azért lehet a Bocs, mert ő is egy gyerek még. És szinte minden gyerek az állatok közé is értve, a kis állatok ugyanúgy játszanak, mint a gyerekek, úgyhogy valószínűleg azért ilyen játékos az érzet. Ezek szerintem lelkületileg is ilyen lírai lelkületű vagy? Feltétlenül. Én próbálom a dalaimból tükrözni saját magamat. Saját magamat adom minden dalnál, amikor megírom, és valami megtörténik velem, akkor próbálom az elképzeléseim szerint visszaadni. Nagyon szeretem a zenédet, hiszen egyáltalán a szaxofon zenét én nagyon szeretem. Ezen belül a te zenéd bennem egy, tényleg én egyébként is hajlamos vagyok az olyan fajta érzelmi kitörésekre, tehát szívember vagyok én is, és ezáltal a zenéd bennem nem tudok másképp fogalmazni, áll a szőr rajtam, és a sírás környékez, amikor a dalaidat hallom. Gondolod, ezzel más is így van? Konkrétan nem tudom. Köszönöm szépen, hogy ezt mondtad, hogy ez a véleményed. Én igazán nem ezt akarom elérni, hogy valaki sírjon, de ha valakiből ezt hozza ki, mondjuk biztos vagyok benne, hogy nem minden dal, de egy-egy dal, akkor az lehet, hogy éppen őszinte, lehet, hogy valami emlékhez kapcsolódik. Sajnos a lemezemről, a történeteim közül vannak szomorúak is. Például? Az Emlék MM-nek című dal, amit édesanyám emlékére írtam. A stúdióban dolgoztunk, és akkor kaptam a hírt, hogy eltávozott közülünk. Hát ez...
váltsunk egy kicsit, én azt hiszem, mert ez mindkettőkben, én is sajnos hajlamos vagyok minden, ami szentimentális, és az édesanyja csak egy van az életben. Azt hiszem, kicsit vidámabbra, ha nem haragszol, válthatnánk. Hadd kérdezzem meg tőled, hogy mitől lettél szaxofonművész? Tehát hogy lettél szaxofonművész? Hát végül is el kellett kezdeni a zenét, úgy éreztem akkor, amint kezdtem növekedni 6 éves koromban, ugyanis kaptam egy meghívást egy zeneiskolába. Meghívást. Talán mondhatom úgy, hogy zeneiskolából jöttek, meghallgattak bennünket óvodás társaimmal együtt, és valaki kapott egy-egy értesítőlevelet, és a szülei révén beiratkozhatott egy zeneiskolába. Hát én szüleimet megkértem, és szerettem is volna. Már talán előbb is, de elsős koromban elkezdtem, és akkor volt egy humoros kis történet, betapogtam az ajtón, ott volt az igazgató, és kérdezte, hogy hát szervusz, Imike, hát akkor te milyen hangszeren szeretnél játszani? Én mondtam, hogy a nagy nyakba akasztós trombitán. Na hát kitölt a nevetés, ugyanis ez alatt a tubát értettem, de nem tudtam a szaknevét. Ilyen nagy nyakba kell tekerni, iszonyatos tölcsér jön ki az ember feje mellett. És ez egy ilyen kísérő hangszer végül is, de ez a mély tónus, ami esetleg az alapot biztosíthatja a zenekarra, vagy a zeneszámára. És ez valószínűleg a katona zenekarokból jött, mert nagyon sokat láttam, mikor kicsi voltam, jöttek az ébresztővel, jöttek május elsőn felvonulás, és hogy valahogy megtetszett. Ezen kívül azért a rádiót rettenetesen hallgattam, és szerelgettem össze-vissza. Aztán ők azt mondták, hogy a zeneiskolába visszatérve, hogy hát azért egy picit várjunk ebben, mert nagyobb a hangszer, mint te, próbálj valami mást választani, és akkor jött a furulya. Egy évig kellett, hogy gyakorolgattam légzést, egyebet, utána jött a trombita, ez volt 13 évig. Egy kis allergia miatt abba kellett hagynom a trombitálást, mondjuk egyik napra a másikra, de hát ez akkor éppen szomorú volt, de nincsenek véletlenek, meg nincs szerencse a földön, ezt én így gondolom. És a basszusgitár és a dob töltötte be a következő években a szerepet a zeneterén, aztán gondolkoztam már akkor, amikor trombitáltam, akkor gondolkoztam azon, hogy a szaxofon talán, ha részese lenne az életemnek. Ugyanis láttam egy filmet, amelynek az volt a címe, hogy Üvegtörők Breaking Glass. Ez a Hazel O'Connor lenne. Hazel O'Connor, hogyne? Szenzációs volt, és mai napig is. Ez annyira meghatott, és a legtöbbször ezt a filmet láttam. És akkor a szaxofonos fiú, aki úgy játszott ott, pár az egyik dalban, hogy mindenkit mindent elsöprően, érzelmekre hatva, akkor döntöttem úgy, hogy nekem nagyon jó lenne, hogyha kipróbálnám legalább. És aztán volt egy alkalom rá, katona voltam, akkor megkérdeztem az egyik szakszofonos embert, hogy mégis azért mondd meg, hogy milyen nehéz ezt. Hát azt mondja, egy nap alatt meg lehet tanulni, egy délután, ha leülsz komolyan is. Hát én elkezdtem gyakorolni, egy délután, kettő, három, és így jött a többi. Úgyhogy szeptembertől egész januárig, és januárban kezdtem el szakszofonosként dolgozni egyik együttesben. Aztán jött szépen sorban tovább meghívások, és a többi hangszert sem hanyagoltam el, ugyanúgy maradt a gyakorlás, nagyon-nagyon sok időmet vett el, hát meg én vettem el mondjuk a családomtól, de szóval valahonnan, valahova eljutottam, és ez talán ez a rengeteg idő, amit a hangszeremmel kettesben töltöttem, ezt nem sajnálom. Tehát autodidakta módon tanultál meg ilyen szinten szaxofonozni? Ez azt jelenti? Tulajdonképpen egy darabig. Aztán volt egy tanár, hát igen, most szégyellem, mert hirtelen nem tudom megmondani a nevét, Benke Imréről van szó, elnézést kérek. És ő segített egy darabig, egy jó fél évig, hogy azért valamilyen úton elinduljak, és de ez már egyébként két év után volt, amikor szakszafonozgattam. Tulajdonképpen a légzés technika az ugyanaz volt, csak a szájtartás volt más, különböző technikai gyakorlatok azért mások voltak. És aztán jött egy általam nagyon tisztelt ember, Csepregi Gyuszi. Ezt akartam kérdezni, te elkezdted a jazz tanszakot is. Így igaz, elmentem a főiskolára is. Hát ez egyébként egy kicsit úgy volt, hogy középiskolába felvételiztem egy
egy művészképző iskolába, ahol ugyanis trombitát szerettem volna tanulni. Ez nem jött össze, nem vettek föl, 13 ember közül kettőt vettek, elmaradt. A következő felvételim vendéglátóipariba ment. Föl is vettek, elvégeztem a vendéglátószakközépet, leérettségiztem, felvételiztem a főiskolára, ide nem vettek föl. Mert az okok miatt elindultam folytattam tovább a zenét, mert nem maradt abba a zenei pályám sem. Folytattam tovább a zenét, külföldre mentem, hazatértem, és akkor nekiruccantam a zeneművészeti főiskolának, és felvettek. Úgyhogy ami az egyik helyen nem sikerült, az a másik helyen sikerült, ott nyilvánult meg. Ha ez téged megnyugtat, ezzel a vendéglátóipari főiskolával a világon semmit nem vesztettél, ezt hidd el nekem. Tulajdonképpen itt megint visszajön az, hogy nincsenek véletlenek és nincs szerencse, úgyhogy valószínűleg azért nem sikerült, mert valami esetleg itt alakult ki, ami ott éppen nem jött volna. Szóval addig az ember valahonnan valahova eljutott, és ez a talán a késői kezdés, mert nem 20 éves koromban kezdtem el a főiskolát, vagy 18-20 éves koromban, hanem egy kicsit később. Hát 26 évesen, azt hiszem, hogy 7 évesen kezdtem el a főiskolát, amit nem bánok, tehát addigra már egy bizonyos élettapasztalat valószínű, hogy érkezett. Ez akár itthon, akár külföldön, zenészekkel, zenekarokkal, emberekkel szenzációs tapasztalatok voltak, nem volt hiába mondjuk. Amit fel szeretnék tenni kérdést, ez szorosan kapcsolódik egy történethez. Vannak zenei példaképei, tehát a nagy szaxofonosok, a híres szaxofonosok között? És majd meggondolom, hogy miért kérdezem. Feltétlenül vannak, de inkább zenészeket tudnék sorolni, akiknek a hangulatvilága borzasztóan megfog. És a mai napig nagyon sokat hallgatom. És ezek Michael Franks, de ő egy énekes például. Van a Bill Labonte, úgy szintén énekes. Van a Donald Fagen, aki énekes. Vannak... Ezek színes bőrűek? Nem. Mondom, egyik se az. De ez mondjuk akkor Al Jarreau. Hát igen, nagyon szeretem. Király. Akkor mondhatjuk a szaxofonosokat. David Sanborn, akit nagyon szeretek. Nagyon szeretem a stílusát, a játék, az egész felfogás, nagyon tetszik. De menjünk akkor kicsit a festészetbe is. Nekem például a Salvador Dali példakép nagyon-nagyon tetszik. És aki a legnagyobb példakép, aki talán zenei világhoz egy kicsit kapcsolódik, abban azt mondják, hogy szenzációsan hegedült, Einstein. Megmondom, értettem fel ezt a kérdést, mert a jó múlt korában egy hanglemezboltban jártam és kerestem egy kazettát, és igen kiokítólag az eladó közölte velem, hogy itt csak külföldi hanglemezek kaphatók, és megláttam a CD-t, mondom, és ne haragudjon, San Martin van, azt mondja, hát az természetesen, ne haragudjon, ennyit azért igazán tudhatna, hogy ő is hazánk fia. Na ezért tettem föl ezt a kérdést, mert olyan a stílusodban annyira erősen érezhető azért a úgynevezett feka, a fekete zene. Vénátömlesztés kaptam. Tessék? Na, vénátömlesztés kaptam. Hogy azt hittem, hogy azért meghatározó valahol a fekete zene is. Nagyon sokat hallgattam, azért a blues zenét is nagyon szeretem, nagyon kedvelem, és az egy év, az valószínűleg nagyon-nagyon meghatározó volt, amikor 6 évvel ezelőtt voltam kint Amerikában is. Akkor az emberbe akarva akaratlan olyan zene költözik, hogy egyszerűen nem bújik ki a lehetőségek alól, még hogyha akarna sem. És olyan emberekkel sikerült együtt zenélnem már akkor, akik esetleg már azóta nagyon sokra vitték, vagy csak egyszerűen ugyanúgy folytatják a zenei pályájukat, és hogy ugorjak egy nagyot, egy hónapja jöttem haza Amerikából. Voltunk New Yorkban és Washingtonban, és két olyan, egyik embernek a koncertje volt, a másik emberrel játszottam egy dalt, ami valószínűleg életem részese lesz, az emlék. A szaxofonos neve, akinek a koncertje voltam, Sonny Rollins. Őt nagyon sokat hallgattam még a kezdetben is, tetszik a stílusa, de nem maradtam meg, nála nagyon sok mindenkit hallgattam továbbra is, és a McCoy Tyner, ővel játszottunk egy dalt, szenzációs volt. Ezek nagyon nagy nevek, és hát ők mondjuk a jazz műfajban vannak nagyon otthon, de hát ez mindegy egy mérföldkő volt a számomra. Akkor ezen a ponton, tehát a mérföldkőnél tudjuk, kell, hogy befejezzük ezt a beszélgetést.
Én azt kívánom neked, hogy tiszta szívemből természetesen, hogy a tizedik céléd után, ami szintén sikeres kell, hogy legyen, ülhessünk le újra, és beszélgethessünk majd a jövőről, az elképzeléseidről, ha ezt így elfogadod. Nagyon-nagyon kedves vagy, köszönöm szépen, és én meg azt kívánom, hogy minden lemezbemutató koncerten legyél ott, meghívlak, és akkor kíváncsi vagyok a véleményedre. Megígérem, hogy ott leszek, és köszönöm a beszélgetést. Köszönöm a meghívást.